Sziasztok! Április 11-e van, és ma fogom megejteni, illetve már elindítottam az első locsolást, illetve tápanyag utánpótlást. Amint látjátok, nekem csepegtető szalagom van. Gondolkodtam sokat, hogy felhozzam az első drótig, viszont az idén még úgy döntöttem, hogy ez így marad, ugyanis voltak fel nem használt szalagjaim, és nem akartam, hogy kárba vesszen. Persze vannak ennek hátrányai is, ugyanis az egyetlen gond vele, hogy nem tudom tisztán tartani a szőlőtőkék alatt, illetve nagyon nagy munka lenne, hogy ezt végig kigazoljam. Próbálgattam többször kaszálni, viszont nem történt olyan eset, hogy ne csaptam volna szét a csepegtető szalagot, úgyhogy nagyon vigyázva kell. Hát ez a hátránya. Na de egy picit beszéljünk a tápanyag utánpótlásról. Ugye most indulnak a szőlők, amint látszik, itt szépen már bújnak ki. Az utóbbi néhány napban itt fagyponthoz közeli hőmérséklet volt, talán ma reggelre volt egy ilyen -1 fok is, láttam megfagyva enyhén a vizet a talicskában, úgyhogy valószínűleg egy enyhe kis fagy volt. Még hála jó atyának nem látom a negatív hatását, ugyanis egyelőre szépek a rügyek, nem tűnik elfagyva, remélhetőleg ilyen is fog maradni. Az oltásaimat is nagyon sajnálnám, ugyanis szépen megindult egyik-másik fásba fásoltás, és tényleg nagyon sajnálnám, ha nem bírnák átvészelni ezt az időszakot. Talán még holnap reggelre mondanak hasonló hőmérsékletet. Amint látjátok, próbálom egy picit az oltásaimat védeni, lefedett vödörrel, remélhetőleg sikerül megvédeni őket. Ott már szépen elindultak, és sajnálnám, ha nem maradnának meg. Na de szóval, térjünk vissza a tápanyag utánpótlásra. Ugye azt tudni kell, hogy a műtrágyák között ugye a 3 fő elem, ami a műtrágya alapjait tartalmazza, az a nitrogén, foszfor és a kálium. És a szőlőnek a különböző fejlődési fázisokban van ezekre többre vagy kevesebbre szükség. Például ebben az időszakban, amikor indul a szőlő, akkor a gyökér képződés és serkentésre a foszforban túlsúlyos műtrágyák a hasznosabbak, illetve azok indítják el a gyökérképződést és serkentik a növekedésre. Aztán a következő időszakban, amikor már szépen beindultak a hajtások, a következő időszakban a legfontosabb alapanyag az a nitrogén, ugyanis az a vegetációs időszakban növekvő hatása van, illetve július tájékán elkezdem használni a káliumban túlsúlyos műtrágyát, ugyanis a beérlelést, illetve a szőlőnek a cukorfelvételét segíti elő. Nem szeretem sokszor műtrágyázni, tehát körülbelül 3-szor fogom az év folyamán, havonta 1-szer, vagy maximum 4-szer, és jelenleg ebben a fázisban a foszforban túlsúlyos vízben oldható műtrágyát használok, illetve keserűt tettem még hozzá, ami segíti a tápanyag felvételt, illetve a jobb felvételt a földből. Amit még használni fogok, viszont egy külön locsolás alkalmával, amikor befejezem ezt az első részt, élő gombákat fogok bejuttatni a gyökérhez, hogy
szimbiózisba kerüljenek a gyökérrel, és ezáltal is serkenteni fogják. Ez egy teljesen bio alapanyagú szer, akit érdekel, annak elmondom majd a nevét, nem szeretném reklámozni. Most először használom, úgyhogy a hatását nem tudom még megmondani, illetve nem tudok róla semmit mondani. Viszont a vélemények, amelyeket olvastam róla, azok bíztatóak, így ki fogom próbálni. Ezt sem viszem túlzásba, tehát 1000 liter vízhez 1 liter ilyen bioanyagot tettem, és le fogom juttatni a gyökérzónába. Ha már itt vagyunk egy oltásnál, megmutatok egyet. Ez is itt szépen már bimbózik. Hát nagyon remélem, hogy meg fog maradni, illetve meg fognak maradni. Ezek új fajták, amelyeket beoltottam. Néhány kedves barátomtól kaptam még olyan fajtákat, amelyek nekem eddig nem voltak, és ezeket oltogattam be. Természetesen még van a hűtőbe, úgyhogy ha ezek véletlenül nem maradnak meg, akkor április végén vagy májusban, ha az időjárás megengedi, akkor folytatni fogom, illetve újonnan oltani fogom ezeket a vesszőket. Amint látjátok, én nagyjából ilyen 2 hosszúkaros szálvesszővel dolgozom. Általában így vannak megmetszve a tőkéim, és amennyiben lehetséges, hagyok egy rövid csapot, és ebből alakítom majd ki a jövő évi termést. Gyönyörű idő van, ahogy említettem, még holnap reggelre mondja a fagyot, illetve a 0 fok körüli hőmérsékletet. Remélem, hogy meg fogjuk úszni. Hát nagyon sajnálom azokat, akiket nem került el. Láttam, hogy néhányan megosztották, hogy az ő térségükben -4, -5 fokok is voltak. Át tudom érezni a helyzetet, sajnos nekem is tavaly teljes mértékben lefagyott, sőt még olyan tőkéim is voltak, amelyek teljesen kimentek a fagy hatására. Ennyit szerettem volna ebben a videóban elmondani. Ahogy említettem, a következő videóban legalábbis remélem, hogy sikerül felállítani a fóliasátrat, és azt fogom akkor bemutatni, ahogy oda fogom telepíteni az új fajtáimat. Köszönöm, hogy velem tartottatok, és mindenkinek egy nagyon szép, kellemes hétvégét kívánok. Ha lehet, akkor fagytól mentes hétvégét. Sziasztok!